Íme az új Skullcandy Aviator 900 ANC. Egy újra gondolt legenda, amely most újra megmutatja, mit jelent a stílus és a hangzás valódi találkozása. Az Aviator név a klasszikus pilóta fejhallgatók ikonikus retro stílusára és a Skullcandy Premium magasan szárnyaló hangzás élményére utal. Az új Aviator egy menőtokban érkezik. A tokból kivéve első érintésre érezhető a prémium anyaghasználat. Könnyű, mégis trapabíró, mérsékelten vízálló nanobevonattal, ergonomikus memóriaszivacs fülpárnákkal, mindennapi használatra tervezve. De nem csak a külső újult meg. Az Aviator kristálytiszta és ütős hangképet ad. Részletgazdag magasakkal, telt és meleg középpel, valamint feszes, precíz basszusokkal kényeztet akár több mint 50 órán át. Válaszd az Aviatort, ha számodra a prémium hangzás, a kényelmes egésznapos viselet és a modern funkciók egyaránt fontosak. Ez a fejhallgató minden igényt tökéletesen kielégít. A következő videókban részletesen bemutatjuk a funkciókat is.